Köszöntök minden kedves nézőt, és megjelentett itt a következő egészségnevelő előadásunkon. Aki még velem nem találkozott, Drávai Zorka vagyok, Szegedi Orvostudományi Egyetem végzett hallgatója, és ma a BLS-ről, vagyis a Basic Life Supportról fogunk beszélgetni. Na de mi is ez a BLS? Ugye alapfokú újraélesztésnek mondjuk, amit azt szeretjük, hogyha a laikusok, a nem egészségügyi dolgozók, akik nem feltétlenül értenek hozzá, azok is meg tudják csinálni, tudják, hogy mi ez, és tudják ezeket a technikákat alkalmazni. Amit tudni kell, hogy ez a jogosítványhoz egy kötelező történet, nem tudom, biztos van itt sok olyan, akinek már van jogsia, lehet olyan is van, akinek még nincs. Akinek még nincs, az készüljön, most kap egy kis ízelítőt a dologból. Nagyjából ebből kell vizsgázni egy ilyen egészségügyi vizsga alkalmával. Ez egy nagyon alapvető dolog, fontos, hogy tudja minden olyan, aki vezet. Én úgy gondolom, hogy azoknak is kellene tanulni, akik nem feltétlenül szereznek az életükben jogsit, vagy csak később. Ez egy alapvető tudás, amivel igenis életet lehet menteni. Van egy másik formája, ez az ALS, ez az Advanced Life Support. Ez az, amit az egészségügyi dolgozóknak tudni kell. Ezt ugye általában kórházban végzik, esetleg a mentők is, bár inkább ezt intenzív osztályos körülmények között egy újraélesztő tím szokta végezni a kórházban is, akiket akkor hívnak, hogyha nagy a baj. Addig mezei orvosok is a BLS-t végzik inkább. Oké. Na, és hoztam egy pár esetet, majd így végigmegyünk, már ma nem csak BLS-ről fogunk azért beszélni, hanem egy picit ilyen sebellátásról is, meg sérülésekről is, mert azért az is hozzátartozik ehhez az alapvető egészségügyi tudáshoz. És 3 esetet hoztam, amiken keresztül meg tudjuk beszélni ezeket a dolgokat. Ezek ilyen elképzelt szituációk, de azért lehet, hogy előfordul valakivel. Úgyhogy az első így a BLS-hez kapcsolódva, ugye itt látjátok, suliból hazafelé megy valaki járdán, és egy idős bácsi ott fekszik, lehet, hogy előtte egy perccel esett össze. A környékén, így ott az utcában csak nálunk, ugye, akik sétálunk, fiatalabbak vannak, és hát ugye nincs nagyon felnőtt, aki tudná, hogy mit kell csinálni, és ezért valamit csinálnunk kell. Hát mi az, amit csinálunk egy ilyen esetben? Ugye a BLS-nek van egy ilyen gyönyörű menete, amit most végig fogunk nézni. Persze ez mindig helyzetfüggés, arra kell lefordítani, de azért ezt igyekszünk egy sémára ráépíteni. Na ugye mi az első? Az első és a legfontosabb teendő egy ilyen esetben, illetve bármilyen esetben, ami valószínűleg BLS-t fog igényelni. Ugye az első tényező az mindig az legyen, hogy megbizonyosodsz arról, hogy te veszélyben vagy-e. Jó, mondjuk most itt egy idős bácsi fekszik a járdán, tehát ez nem feltétlenül fogja azt igényelni, de akkor is meg kell bizonyosodni. Ez például olyanra lehet elképzelni, hogy mondjuk autóbalesetnél van, és ugye ott vagy a nagy forgalmas autópályán, és azért szétnézel, hogy nem fog téged is elcsapni egy autó, miközben oda mész segíteni a balesetezőnek. Jó? Tehát erre mindig figyelni kell. Vagy lehet mondjuk agresszív a beteg, lehet nála valamilyen fegyver, főleg, hogyha mondjuk ugye ott eszméleténél van, de mondjuk mit tudom én, megkéseltek valakit, a másik még ott van, tehát ez most nagyon extrém példa, de mindig meg kell bizonyosodni arról, hogy te veszélyben vagy-e, mert hogyha neked valami bajod lesz, akkor nem egy embernek kell segíteni, hanem neked is, aki segíteni akartál. Segíteni se tudsz, és még pluszban te is segítségre fogsz szorulni. Jó, ez az első és a legfontosabb dolog. Ha úgy vesszük észre, hogy itt minden rendben van, és nem fog elcsapni bennünket is egy autó, akkor ugye oda megyünk ehhez a bácsihoz, és megszólítjuk hangosan, határozottan megszólítjuk. Hát, hogyha visszaválaszol, akkor örülünk neki, hogyha viszont nem reagál, akkor már azért itt problémák lehetnek.
Aztán ugye oda megyünk hozzá, picit megrázogatjuk, szólongatjuk, és hogyha még erre sem reagál, akkor fájdalomingert szoktunk neki okozni. Ez azért, hogy általában arra, hogyha valaki egy kicsit szomnoláns, szopor, ezek a tudatzavarnak bizonyos formái, akkor, hogyha mondjuk valaki nincs teljesen kiütve, egy fájdalomingerre picit föl kell, és akkor nagyjából eszméleténél van. Ezt nagyjából úgy tudjuk megcsinálni, hogy itt nyak és váll környékén jó erősen megcsípjük az illetőt, vagy itt a szedcsontján, a sternumnál, így ököllel egy picit megdörzsöljük. Hogyha kipróbáljátok magatokon, nem kellemes érzés. Ezzel szoktunk fájdalomingert okozni. Jó, ez a két általános formája. Na, akkor van gáz, hogyha erre sem reagál. Jó? Ez most csak az esetnek a menetével egyezik meg, nem feltétlenül mindig a következő lépés a mentőhívás, de itt most egy kicsit megkönnyítettem magunknak a helyzetünket, hogy közben megérkezik egy osztálytársunk, és ezért, hogy tudjon ő is ugye segíteni, gyorsan megkérjük, hogy hívjon mentőt. Hogyha nincs segítségünk, akkor nem az első, hogy mentőt hívunk, a következő pontoknál még meg kell csinálni egy-két dolgot, de így, hogy valaki más tud mentőt hívni, így azért könnyebb a dolgunk. Na, mit mondunk, ha felhívtuk a mentőt, és mi a mentők száma? Ugye általában régebben a 104-et szokták hívni, most már azt mondják, hogy központilag úgyis átkapcsolják, ez a 112-es szám. Volt már ilyen esetem, nem könnyű, mert nem feltétlenül jó a vonal, recseg, egyszerre beszélnek a mentők, meg a rendőrök, meg mindent, tehát hogy elég nehéz kommunikálni, de vannak nagyon fontos pontok, amiken végig kell menni, hogy én ki vagyok, mi van, ugye itt van mondjuk, hogy egy idős úr fekszik eszméletlenül a járdán, hol vagyok, és hogy elkezdtem-e az újraélesztést, vagy hogy lélegzik, vagy nem, és hogy elkezdtem az újraélesztést. Jó, ezek nagyon alapvető dolgok, a diszpécser még persze fog kérdezni egy-kettőt, amire ügyesen válaszolni kell, de ezek nagyon alapvető dolgok, ugye ott a 104-112-t azt felírtam, hogy ezeket kell. Jó, és a következő, miközben ugye az ismerősünk hívja a mentőket, ő szépen intézi a dolgot, rögtön nézzük a légzését. Ugye ez egy fontos dolog, na hogy tudunk légzést megfigyelni, úgyhogy az helyes legyen? Ugye az első és legfontosabb dolog az, hogy egy olyan pozícióba hozzuk a fekvő betegnek vagy sérültnek a fejét, hogy szabadak legyenek a légutai. Mert hogyha össze van eső a nyaka, egyrészt akkor nincsenek szabad légutak, illetve hogyha ne adj Isten hátra csúszik a nyelve, akkor még az is elzárhatja a légutat. Ezt úgy, majd mutatok képeket, és akkor könnyebb lesz elképzelni. Hátra kell billenteni, és ki kell emelni az állát a betegnek, és akkor még egy nagyon fontos dolog, meg kell nézni, hogy van-e a szájában valami, hogy esetleg nem egy falaton próbált fuldokolni, és akkor úgy dölt el, és nem kap elég oxigént. Jó, tehát ezek nagyon fontos dolgok, hogy szabad-e a légút. Ezt majd mondom, képen megnézzük. Jó, itt folytatjuk az esetet. Na, ha lélegzik, akkor egy kicsit megnyugodhatunk, mert az azért nem jelent olyan nagy gáz. Viszont stabil oldalfekvést kell alkalmazni, hogyha esetleg mondjuk alkohol befolyása alatt van, és éppen rájön a hányás, akkor ne a saját hányásában fulladjon meg, hanem egy stabil oldalfekvésben, oldalra fordulva nem fog aspirálni hányást. És hogyha stabil oldalfekvésbe tettük, azért egy kicsit így végig tapogatjuk, hogy mondjuk nem tört el valamelyik csontja, nincs valami nyílt sérülése, amiből mondjuk vérzik. Jó, tehát ezeket végig kell majd nézegetni. Na, hát ha nem lélegzik, akkor egy kicsit pánikolunk, de nem nagyon, és akkor el kell kezdeni hivatalosan az úgynevezett CPR-t, ami ugye a betegnek az újraélesztése, ugye, hogyha így mondjuk. Ami fontos, hogy hivatalosan ugye ez a 32-es arány, ez azt jelenti, hogy 30-szor nyomom a mellkasát, és 2-szer befúvok, vagyis lélegeztetem. Mostanában szoktak olyat is mondani, hogy elég csak a kompresszió, hogy a keringést fenntartsuk. Ezzel van, aki egyetért, van, aki nem. Ez
a hivatalos ez a 32-es arány. Ugye nagyon fontos, hogy a kompressziótól nem szabad félni. Nagyon sokszor lehet azt látni, amikor még kezdőként gyakorlod a CPR-t, hogy ugye nagyon szépen megcsináljuk ezt a fogást, és azt látja az ember, hogy könyökből próbáljuk tologatni. Na hát az úgy egyáltalán nem effektív. Jó, nagyon fontos, hogy átfeszített könyökkel, egyenes kézzel, és inkább felső testből tolom, és attól sem kell félni, hogy úristen, itt ez biztos fáj neki, vagy eltöröm a bordáját, mert inkább 3 bordatörés, mint hogy meghalljon. Tehát erre figyelni kell, vele jár. Főleg, hogyha idősebb a beteg, törékenyebbek a csontjai, nem szabad tőle félni, mert hogyha nem megfelelő nyomást teszünk a mákasra, akkor nem lesz effektív az, amit csinálunk, és fölöslegesen csináljuk, jó? A 2 befúvás azt lehet orba is, szájba is, illetve egybe, hogy főleg, hogyha gyerekről van szó, és ugye kisebb az arca, akkor orba és szájba együtt is lehet. Nagyon fontos, hogyha valami az egyikbe fújunk, akkor a másikat befogjuk, mert hogyha az egyikbe fújunk, és nem fogjuk be a másikat, akkor ott fog távozni a levegő, ezt megint csak nem tettünk semmi hasznosat. Jó, de általában ezt ugye szájba szokták, orr befog, száj, ugyanúgy megtartjuk ezt az előbb megbeszélt tartást, és fújjuk, hogy a szabad légutakon keresztül áramolhasson a tüdőbe a levegő. Amit figyelni kell, hogyha mondjuk ez gyereknél fordul elő, ugye egy gyereknek nem sokkal kisebb a tüdőkapacitása, mint egy felnőttnek, főleg, hogyha kisebb gyerek, ilyen 5-6 éves, illetve, hogyha csecsemőről van szó. Csecsemőnél általában azt szoktuk mondani, hogy csak az arcba, ide a bukkába veszünk egy adag levegőt, így, és azt fújjuk csak bele. Ez egy fontos, neki csak annyi levegőre van szüksége. Egy gyereknél sokkal kevesebbet nem kell teljes tüdőből rá levegőzni, felnőttnél viszont igenis nagyot kell fújni, közben figyeljük a mákasát, hogy ez is effektív volt-e, ugye ilyen próbababáknál tök jó, mert így csapsz egy ilyen kis mércét, és akkor az mutatja, hogy elég levegőt fújtál be, és ez mennyire volt effektív. Jó, tehát ezek fontosak. Na, és akkor meddig kell folytatni ezt a CPR dolgot? Hát addig, amíg nem érkezik meg a mentő, illetve a segítség, vagy amíg fel nem ül a beteg magától, ez azért elég ritka szokott lenni. Jó, tehát itt mindenképpen meg kell várni, addig kell csinálni, amíg a mentő meg nem érkezik, és ők majd átveszik utána az ellátását. Na most, hogy ez ugye azért, főleg Magyarországon ez nem feltétlenül 5 perc. Hogyha a kórház mellett vagy, akkor igen, de alapvetőleg a mentő az minimum 10, de inkább 15-20 perc alatt fog odaérni. Főleg, hogyha kint vagy, nekem is volt egy ilyen esetem, Szolnok és Abony között, hívták a mentőt, 25 perc alatt ért oda, mert ráadásul ez egy nagy baleset volt, 3 sérült el, már mit tudom én honnan, valahonnan, nem is Szolnokról, nem is Ceglédről, hanem valami harmadik jóval messzebbi helyről jött a mentő. Már ők voltak szabadok, jó? Tehát addig csináljuk. De ami fontos ebben, hogy te egyedül effektíven 10 percig sem fogod, sőt 5 percig sem fogod tudni a CPR-t egyedül elvégezni. Mert kifáradsz. Hogyha rendesen csinálod, ez egy fizikai munka, abból még a legstrammabb, nagy darab, kisportolt orvos is kifárad belőle 2 perc alatt körülbelül. Úgyhogy ezért szokták azt mondani, hogy jó, hogyha többen vannak, minimum 2, inkább 3, és mindig váltjuk. Amíg kell csinálni, addig folyamatosan váltják, hogyha úgy érzi az újraélesztő, hogy elfáradt és nem effektív, amit csinál, akkor vált. Illetve ugye azt is szokták mondani, hogyha mondjuk 2 vannak, akkor lehet úgy, hogy 30-at nyom az egyik, számolja, és utána a másik pedig lélegeztet, és aztán cserélnek. Tehát, hogy ezeket szépen be lehet osztani, kell egy valaki, aki az egészet irányítja, és mondja, hogy mi fog történni, és akkor abban nincs beleszólás, meg én jobban tudom, hanem, hogy akkor ő irányítja az egészet. És akkor ez így elvileg ügyesen végig lehet vinni, amíg megérkezik a mentő. Jó, na hát ugye ezekről beszéltünk. Nagyjából, amit eddig elmondtam, azt
látjátok itt szépen sorrendben. Itt látjátok, itt az eszméletvizsgálat után segítséghívás van. Hát ez, hogy valakit odahívsz még pluszban, és ugye légzésvizsgálat után van mentőhívás, itt azért, tehát hogyha egyedül vagy, ez akkor kell, mert itt el tudod dönteni, hogy mennyire gáz a helyzet légzésvizsgálat után. Jó, stabil oldalt fekvést, ezt mindjárt nagyobban, meg ezeket az ábrákat nagyobban megnézzük. Úgyhogy nagyjából ezeket átbeszéltük, jó? Látjátok, hogyha a légzés ellenőrzésénél nem jön vissza a légzése a betegnek, akkor ugye folyamatosan kell csinálni, 4 ciklusonként általában leellenőrizzük, hogy vesz-e levegőt végre vagy nem. Ezt mindjárt megnézzük, hogy ennek mi a hivatalos módja. Jó, na ez a megrázogatom, fájdalomingert okozok neki, jó, megszólítom, stb. Utána itt van ez az úgynevezett szabad légutat kreálunk, hátra billentem a fejét, és ugye picit megemelem az állátot, látjátok? És így figyelem meg, hogy lélegzik-e. Ez a látom, hallom, érzem, ez a 3 tényezője nagyon fontos. Nézem a mellkasát, mindig a mellkasa felé fordítom a fejem, mert így, hogyha itt a beteg mellkasa, akkor nem fogom látni, hogy lélegzik-e vagy nem. Jó? Tehát mindig a mellkasa felé fordítom a fejem, nézem, hogy mozog-e a mellkasa, hallom, hogy szuszog, mert ott van a fülem mellett a szája meg az orra, és érzem is, hogyha ugye áramlik a levegő a szájából és az orrából, akkor érzem, jó? Tehát látom, hallom, érzem. Hogyha ezek megvannak, akkor örülünk és stabil oldalba fektetjük, hogyha nincsenek, akkor megkezdjük az újraélesztést, hopi-hopi. Igen, ugye itt látjátok, amit az előbb megmutattam, ez a helyes kéztartás, és látjátok, nyújtott könyökkel, majd felső testből nyomunk. Általában jobb, hogyha megszabadítják az ember a mellkasát ugye a ruházattól, effektívebben lehet, főleg, hogyha mondjuk nagy kabát, meg pulóver télen, akkor azok mindig útban lehetnek. Jó, tehát ez, és akkor ugye így néz ki a befújás, itt ugye ez egy szájba való befújás, látjátok, az egyik kezével befogja az orrát, a másikkal pedig tartja az állát, hogy ezek a szabad légutak megmaradjanak. Oké. Na és akkor itt látszik a vagy a stabil oldalfekvés. Ezt nagyon sokat gyakorolja majd az, aki jogosítványt szeretne szerezni, egymást gurigatjátok a földön, nagyon buli lesz. Ezek a részei egyébként, ugye jobb kezet fölemelem, a balt azt átteszem a másik oldalára és a vállára, így az arca mellé teszem, szépen átgurítom, és ugye felhúzom a lábát, az egyik lábát, hogy ez megtartsa a helyzetet. Ugye ekkor, ahogy mondtam, kisebb az esélye, hogy mondjuk, hogyha esetleg hányt a beteg, akkor azt leaspirálja, hanem inkább kiköpi, és akkor nem fullad meg. Jó, oké. Na hát ez volt a BLS, jól, gyorsan eldaráltam. Ezt egyébként nagyon jól meg kell jegyezni, és egyébként egy viszonylag egyszerű algoritmus alapján, hogyha végigmegy az ember többször fejben rajta, akkor éles helyzetben is viszonylag könnyen fog tudni ebben működni. Na, de térjünk át egy kicsit a sebellátásra, ugye? Aminél fontos az, hogy milyen jellegű ez a seb. Jó, hát ezt nektek feltétlenül nem kell tudni, de azért szerintem könnyebb meghatározni azt, hogy mit kell vele csinálni, hogyha tudjuk, hogy milyen jellegű egy seb. Itt láttok felsorolva vágott, metszett, hasított, tépett, harapott. Nagyjából ezek a típusok vannak, ezeknek lehetnek keveréke is. Egy-egy példát mondjunk rá. A metszett sérülés, ami mondjuk kicsi, az az, hogy a papír megvágta az ujjamat. Az egy metszett sérülésnek számít, vagy például, hogyha nem feltétlenül ilyen baleseti sérülésről beszélünk, metszett sérülésnek számít, amikor a műtőben szikével az orvos megvágja a páciens bőrét, az is egy metszett sérülést okoz. Jó, a hasított az
főleg olyan szokott lenni, amikor kissé éles, mondjuk az asztal szélébe beveri az ember a fejét. Ugye akkor így széthasad a fején a bőr, az ilyen tud lenni. Harapott, hát ez ugye lehet kutyaharapás, lehet, hogy ez jobban megvan az embereknek, viszont az emberharapás is megvan, és igenis vannak ilyenek, amikor sürgősségre emberharapással kerül be az ember, és általában ez, hát nem feltétlenül tetanuszból, de ugye ott a kutyáknál az rosszabb, de van, amikor egy emberharapás az fertőzőbb, mint egy kutyaharapás. Jó, vágott sérülés, ott inkább ezek a recéskések, amik nem olyan élesek, azokkal lehet, de mondom, ezeknek van nagyon sok formája, akkor mit tudom, ilyen balta beleállt a fejébe, az is tud ilyen hasított, vágott sérüléseket csinálni. Tehát nagyon sokféle a történet. De hogy mit kell csinálni, amikor ugye találkozunk egy ilyen sérülésen, mindenképpen az a legfontosabb, hogy kitisztítjuk a sebet, lefertőtlenítsük. Jó, ezekre vannak nagyon jó szerek, hidrogénperoxid, amit háztartásban is lehet használni, vagy a betadin, az például ilyen, ezek általában jó szerek. Nagyon fontos, hogy mondjuk, hogyha még föld is összekoszolta, akkor azt szépen kimosni tiszta vízzel. Jó, tehát ezekre figyelni, mert például a tetanusz az egyik ilyen, ami csúnyaságokat tud okozni. Erre van védőoltás is, meg ugye újító oltást kell adni, hogyha van egy ilyen sérülés, tehát azzal érdemes bemenni. Jó, na hát kérdés, hogy van-e benne idegen test, vagy nem. Ugye magában a sérülésben lesz, majd mindjárt az esetünknél ez lesz. Na mit kell csinálni az idegen testtel, hogyha ez benne van egy sérülésben? Hát nem szedjük ki. Bármennyire az lenne az ingere az embernek, hogy ezt most innen rögtön kirántom, nem, mert az esetleg, hogyha ugye benne van maga az idegen test a sebben, az ereket le tudja tamponálni, és a vérzést azt csökkentheti, és akár meg is gátolhatja, és hogyha kihúzza az ember ezt az idegen testet, akkor és utána, hogyha nagy a sérülés, akkor meg aztán vége is van a történetnek, nagyon gyorsan, jó? Na, hát a vérzéscsillapítás, ezt majd kicsit későbbi diákon megbeszéljük, hogy milyen vérzéseket ismerünk, meg ez hogy néz ki. Ez a következő nagyon fontos dolog, jó, hogy vérzést csillapítsunk, és utána egy kötözést kell végezni, aminek szintén van több formája. Ez egy átmeneti kötözés, hogyha tényleg ilyen dolgokra van szükség, akkor azért ezzel érdemes elmenni a sürgire, hogy azt szakszerűen utána ellássák, de mindenképpen be kell kötözni, hogy legalább arra jó legyen, hogy a kocsit ne vérezze össze, amíg beír a sürgire. Jó, tehát ezek ilyen alapvető dolgok. Oké, na itt a második esetünk, ez a sebellátáshoz fog tartozni. Kicsit megint csak elképzelt eset, de biztos volt ilyen, már olyannal is találkoztam, aki átment az üvegajtón, nem látta, hogy be van csukva, na mindegy, és itt az esetünk az, hogy anya otthon takarított, fönt áll a létrán, de megcsúszik, és pont a létre az üvegdohányzóasztal mellett volt, anyuka belepottyant az üvegdohányzóasztalba, az széttört, és az alkarjába fúródott egy szilánk, meg ugye még gondolom sok minden máshova, hogyha összetörik, de most koncentráljunk erre az egy sérülésre, ami az alkarján keletkezett. Na ugye itt mi a teendő? Idegen testünk van, amit ugye, ahogy megbeszéltük, nem húzzuk ki, mert az ott letamponálhat egy gyeret, és akkor ott hál' Istennek lehet, hogy annyira nem vérzik, de azért valamennyire az csak vérezni fog. Egy kicsit azért ezt megtisztogatjuk, ezt a sebet, és úgy próbáljuk bekötözni, hogy ez az üvegszilánk ez stabilan maradjon. Kell-e kórházba menni? Hát igen. Hogy kiszedjék, esetleg még össze is varják, meg megnézzék, hogy nem keletkezett-e valami más sérülés, főleg a késsérüléseknél, amik viszonylag mélyek, azok nem mindig
menni kell kórházba, nagyon könnyen lehet innat, ideget, eret elvagdosni, és azokat el kell látni, ilyen mikrosebészeti módszerekkel lehet összevarrogatni, vannak különkés sebészek erre, akik nagyon szépen meg tudják csinálni. Lehet, hogy olyan, hogy a fél ujját levágta, és rendbe rakják, sőt, olyan is van, hogy levágja teljesen, és akkor viszik az ujjat, meg viszik a beteget, és akkor összerakják, és nagyon szuperül működik utána, mert olyan ügyesen tudnak például ideget is varni, hogy tök jól működik. Jó? Ez persze van, amikor sajnos ez nem lehetséges, főleg, hogyha várunk az ilyen dolgokkal, tehát ezt minél hamarabb már egy idő után elkezdenek elhalni a szövetek, és akkor már nem nagyon lehet vele mit kezdeni, már visszapótolni nem tudjuk az elhalt dolgokat. Jó? Úgyhogy ezek fontosak, hogy igenis, főleg késsérülésnél, vagy hogyha mélyebb sérülés, nagyobb vérzés van, azoknál mindig tessék elmenni a sürgősségire, mert azt el kell látni. Oké. Na, és akkor, ahogy mondtam, beszéljünk egy kicsit a vérzés típusokról. Itt kétféle vérzés típust hoztam, van még a kapilláris vérzés, de az annyira nem akut dolog, tehát az most bekötözöd, és akkor jó van. Na most viszont a két nagyon súlyos vérzés típus, az ugye az egyik az artériás vérzés, ugye ezek az úgynevezett ütőerek, amikben nagy a nyomás. Ugye ezek szállítják a perifériára, vagyis mindenhova a testbe a friss oxigenizált vért, és ezért, mivel az oxigenizált vér, ezért ez általában élénk piros, és mivel mondtam, hogy nagy benne az erekben a nyomás, ezek ilyen lüktető sugárban spriccel konkrétan, ez a spriccelő vér. Volt ilyen beteg, mondjuk ott hál' Istennek picike artériák szakadtak szét, ez lényegtelen, hogy mi volt, ott tényleg konkrétan így ilyen kis szökőkútszerűen spriccelt a betegből a vér. Azt nagyon gyorsan el kell látni, főleg, hogyha ez egy nagyobb eret, például ugye a karotiszokat itt a nyakon, a radiáliszokat itt a csuklón, vagy a femoráliszokat a combon, azok tudnak nagyon-nagyon súlyos artériás vérzéseket okozni. Ezek csak ilyen főpontok. Ugye ott, ahol a pulzust is ellenőrizzük magunkon, hogyha ilyet látok, ott tudnak ugye ugyanez a lüktetés, hogyha nincs, ami normálisan az érpályában tartsa, hanem ott van egy sáv, akkor ez a lüktetés ez kifelé fogja lögdösni a vért az emberből. Jó, ami nagyon fontos, hogy direkt nyomást rakunk, és nyomókötést alkalmazunk rá, erről majd mindjárt mutatok egy képet. Hát most, hogy ez a leszorítás dolog, ez hogy van? Szerintem érdemes, főleg, hogyha mondjuk nagy femorális combartériás vérzés történik, akkor azért nem árt egy leszorítás. Persze erre vigyázni kell, mert hogyha úgy leszorítja az ember, hogy utána a lába egyáltalán nem kap meg olyan hosszú ideig, nem kap vért, akkor az ott úgy pápát mondhatunk a lábikónak. Az nem feltétlenül buli, hogyha egy ilyen sérülés után még le is kell vágni az ember lábát, ez azért ritka, de érdemes valamennyi leszorítást alkalmazni, mert azzal csökkentjük a vérveszteséget, és nem fog belekerülni egy sokba a betegünk, ami azért egy kicsit megkönnyíti a dolgunkat. Jó, a másik nagyobb, súlyosabb vérzés az ugye a vénás vérzés. A vénás vérzés az ugye, vagy hát a vénák ugye azt jelentik, hogy ami elment az artériákon keresztül a perifériára, és ott felhasználódott belőle az oxigén, az fogja visszavinni ugye a szívbe a vért, ott, illetve a tüdőbe, és ott újra oxigenizálódhat. Tehát itt már nem oxigenizált vért fogunk látni, és ezért ennek azt szoktuk mondani, hogy inkább ilyen sötét-piros színe van, jó? Tehát ezzel tudjuk egy kicsit megkülönböztetni, illetve azt, hogy nem spriccel, nem sugárban, erős sugárban távozik, hanem ez inkább folyik. Viszont lehet erős, tehát itt ebben is sok vért lehet veszteni. Csak ez nem annyira mondjuk látványos, hogy így szökők utazik. Jó. Hoppá, bocsánat. Igen, tehát itt is ugyanez, direkt nyomás, nyomókötést alkalmazunk. Itt szorítókötésnek, vagy leszorításnak nincs nagyon értelme. Ott is inkább ugye a nyomás miatt, hogy azt az artériásnál csökkentsük, de itt is ez a nyomókötés. Na itt van egy olyan emberkénk egy ábrán, aki
hát most, hogy önkezűleg vagy idegenkezűleg, de elkaszálta a csuklóartériáját. És így néz ki egy nyomókötés. Jó, ugye ezt öngyilkosságokban elég gyakran próbálkoznak ilyen csukló elvagdosással, nem effektív, főleg, hogyha ugye időben észreveszik, és akkor egy ilyen nyomókötést kell. Van egy fedőlapunk, és van egy géztekercsünk, vagy egy fáslink, tök mindegy, amire egy másik ilyen kerekgéz vagy fásli tekercset rárakunk, és azt fogjuk jószorosan körbe tekerni. És akkor ezzel, ez a középső kis tekercs, ami ugye külön ott van, azzal tudunk rá nyomást helyezni. Jó, ezt bárhol meg lehet csinálni, csak most itt a csuklón van. Nyakra nyomókötést azért ott okosan, mert azért levegőt hagy kapjon a beteg, jó? Tehát, hogyha leszorítjuk nem csak a karotiszát, de még a légutait is, akkor nem a vérzésben fog meghalni, hanem megfullad. Úgyhogy erre azért oda kell figyelni, jó? Tehát nyakon okosan, azt inkább kézzel le kell szorítani, jó? Tehát ott nem nyomókötést teszünk, hanem ott azon a helyen kompressziót rakunk a sebre. Oké. És akkor még vannak ilyen egyéb csoportosítások, ezeket csak így érdekességnek elhoztam. Ugye az értípus szerint ez volt a kapilláris artériás vénás vérzés, akkor intenzitás szerint gyenge vagy erős. Ezt azért elég könnyű megítélni, hogy körülbelül 10 perc alatt fog-e kivérezni azt az 5 liter vért, vagy most csak az ott úgy csordogál, és akkor nincs nagy probléma. Tehát ezt azért viszonylag könnyű eldönteni. Amik ilyen kiemelt helyek, hogy hova vérzik, tehát ugye, hogy hol vérzik a beteg, ami fontos, ezek az orr, fül, szájüreg, húgyút, végbél, hüvely, tehát ezekkel sürgős teendő van, ezek olyan helyek, amik speciális ellátást igényelnek, tehát nem feltétlenül egy laikus fogja a húgyúti vérzését ellátni a betegnek, ezzel mindenképpen orvoshoz kell menni, nagyon sokféle probléma állhat mögötte, orrvérzéssel is, főleg, hogyha gyakori orrvérzése van valakinek, azt igenis ki kell vizsgálni a mögöttes dolgokat, például egy magas vérnyomás betegség lehet a háttérben, ez főleg inkább idősekre vonatkozik, de sok minden lehet annak is a hátterében, jó? Tehát ezeket nem szabad kivizsgálatlanul hagyni. Illetve fontos, hogy van ugye külső és belső vérzés, ugye ez mit jelent? Külső vérzés, amikor látod, hogy vérzik. A belső meg az, amikor nem, de azt ugye nem is tudod, hogy vérzik, mert nem látod, viszont minden mondjuk autóbalesetnek, vagy olyan balesetben, amikor tompa trauma éri a beteget, ugye az azt jelenti, hogy nem keletkezik külsőleg seb, hanem mondjuk, mit tudom én, átesik a biciklin, és a kormány jó hasba veri, vagy mit tudom én, nincs bekötve autóbaleset közben, és ahogy lefékeznek, ugye neki csapódik a kormánynak, akkor itt mindig felmerül az, hogy van egy belső vérzése. Van egy belső vérzése, és akkor azokat is ugye kórházban el kell látni, mert azok is nagyon súlyosak lesznek. Belső vérzésben is el lehet vérezni, bármennyire furán hangzik. Oké. Igen, és akkor jön a harmadik esetünk. Nagymamánk télen kiment az udvarra, azt ne kérdezzük meg, hogy miért, lehet, hogy csöngettek, vagy nem tudom, a kutya ugatott és meg akarta nézni. De hát tél van és jég van a járdán, és elcsúszott, és beverte a fejét mondjuk a kerítésbe. Jó, itt általában inkább kezet törnek meg, combnyaktörést sikerül elszenvedni, de most tételezzük fel, hogy az az egyetlen problémája, hogy beverte a fejét. Na, és akkor itt most mit teszünk? Hát ugye az kérdés, hogy beverte a fejét, de lett egy nyílt sérülése. Ha van nyílt sérülés, azt tudni kell, hogy a fejsérülések azok borzasztóan tudnak vérezni. Attól még nem feltétlenül kell megijedni, mivel a fejbőrét azt nagyon sűrű érhálózat fonja be, és ezért azok nagyon-nagyon tudnak vérezni, úgyhogy attól nem szabad megijedni, hogy úristen, dől a fejéből a vér, akkor biztos mindjárt halálos sérülés van. Nem feltétlenül. Természetesen helyesen el kell látni, ki kell tisztítani, meg kell nézni, hogy mekkora az a seb. Hogyha
általában azért azt szoktuk mondani, hogy egy nyílt fejsérüléssel azért érdemes becsoszogni a sürgére, legalább egy ilyen kis cuki pillangó tapaszt rakjanak rá, vagy éppen lehet, hogy egy-két öltést bele is kell rakni, azt azért érdemes ellátni. Viszont, hogyha nincs nyílt sérülés, még akkor is lehet problémánk. És miért? Főleg, hogyha idős, és mondjuk véralvadásgátló gyógyszert szed a beteg, de amúgy alapból is az idősebbeknek könnyebben szakadnak az erei, mert gyengébbek, lehet egy koponya űri vérzése ugye bent. Az viszont tényleg nagyon súlyos tud lenni, akár halálos kimenetele is lehet nagyon gyorsan, de alapból egy agyrázkódással ne csoszogjunk otthon úgy random, tehát hogyha esetleg felmerül az, hogy a betegnek agyrázkódása van, akkor is érdemes bemenni a kórházban. Legalább egy képalkotó vizsgálatot csinálni róla. Ugye mire kell lennie figyelni? Mit kell figyelnünk, mik lehetnek azok a tünetek, amik azt bizonyítják nekünk, hogy agyrázkódásunk van. Ugye szédülhet a beteg, fájhat a feje, hány ingere lehet, aluszékonyabb lehet, ezek mind-mind olyan dolgok, amiket, hogyha észreveszünk, akkor azonnal a sürgi. Ezt egyébként szokták úgy is, hogyha bemegy az ember, mondjuk nincs feltétlenül tünete, általában bent szokták tartani a beteget is megfigyelésre, hogy ezek a tünetek esetleg előfordulnak-e, ha nem, akkor nagyon örülünk, ha igen, akkor pedig intézkedni kell. Képalkotó vizsgálatokat, például egy koponya CT-t, azt azért szoktak csinálni, hogy biztos nincs semmi probléma. Jó. És akkor itt ugye a fejsérülésekről azokat azért nagyjából megbeszéltük. A csalókák tudnak lenni, azt azért írtam, mert ahogy ugye az előbb mondtam, lehet, hogy ömlik a fejéből a vér, de amúgy alapvetőleg nincsen nagyobb baja, csak az, hogy vérzik, meg egy kicsit fáj a seb. Lehet, hogy nem vérzik egyáltalán, de közben van egy agyrázkódása, vagy vérzik bent a koponyájában, és akkor jön megnő ugye a nyomás a koponyán belül, beékelődés, abban nagyon gyorsan meg lehet sajnos halni. Jó, tehát persze lehet úgy is, hogy ömlik a fejéből a vér, és van koponyaűri vérzése is, meg lehet úgy is, hogy igazából csak beütötte a fejét, nincs sérülés, és amúgy nincs semmi baja, vagy csak agyrázkódása lett. Tehát, hogy ezek nagyon-nagyon variábilisak, ezért nagyon fontos, hogy a fejsérüléseket érdemes megvizsgálni. Nem szabad úgy hagyni, főleg, hogyha azért úgy érezzük, hogy igen, nagyon oda kocintotta valahova a buksiját, akkor azért el kell menni, és ugye figyelni kell az agyrázkódás jeleit, ugye ezt mondtam, hogy hány inger, fejfájás, szédülés, aluszékonyság, ezek mind, akár hányás is, főleg ilyen sugárhányás szokott lenni központi idegrendszeri sérüléseknél, úgyhogy ezekre nagyon oda kell figyelni. Jó, és akkor itt hoztam 2 képet, erről van szó, ugye, ott azért vérzik rendesen, itt meg annyira nincs nagy sérülés, csak kapott egy mokeszt, de tehát, hogy az nem biztos. Lehet, hogy azt csak össze kell varni, ugye, ami vérzik. Nem biztos, de lehet, hogy csak annyi a probléma. A másiknál ott meg lehet, hogy akár egy szemsérülést is összeszedett, vagy éppen vérzik a koponyája, illetve fordítva is lehet, jó? Tehát a fejsérüléseknek mindig nagyon elővigyázatosnak kell lenni. Ez egy nagyon fontos dolog. És akkor a take home, hát mit vigyünk haza? Ezek ilyen nagyon alapvető dolgok, BLS ismerete életet menthet, és ez amúgy tényleg igaz. Tehát lehet, hogy csak azért fogja kihúzni, mert te CPR-t végzel rajta, még megjön a mentő és hozza a defit, vagy éppen oda kerül egy AED, ugye ez az asszisztált elektromos defibrillációs történet, ezek most már ilyen plázákban, meg itt-ott is vannak, elmondja nagyon cukin, hogy mit csináljál, hogy ragd rá, hova ragd rá, és akkor csak meg kell nyomni egy gombot, és mások. És akkor nagyon szuper, mert kiütöttük a beteget, és lehet, hogy helyreállt a ritmusa. Jó, a CPR-nak amit szerintem a legérdemesebb megjegyezni, főleg a fiataloknak, hogy nem szabad tőle félni, akkor tudod effektíven csinálni, hogyha határozott vagy, és helyesen csinálod magát a folyamatot, csak úgy lesz effektív. Tehát csak akkor van értelme, hogyha jól csinálod, és ezt a 32-es arányt meg kell jegyezni, azt számolni kell.
az előadás előtt hallottam, valaki kezdte a Stay Alive-ot énekelni. Vannak olyan zenék, amiknek erre a ritmusára, ezt nagyon jó, hogyha megjegyzi az ember, mert hogyha az akár azt is mondogatja magában, vagy közben számol, az tök jó. Jó, vérzéscsillapítást ugye megfelelően el kell tudni látni, aztán ha bevitték a sürgire, akkor onnan majd átveszik, csak addig ne vérezzen el a beteg, és ugye a fejsérüléseket pedig mindig igazán komolyan kell venni, mert azok nagyon gyorsan, nagyon nagy problémát tudnak okozni. Persze a vérzések is, csak a fejsérülésekre úgy szerintem nem feltétlenül gondol így az ember. Jó. És akkor, hát én ma ennyit szerettem volna nektek elmondani. Köszönöm szépen a figyelmet, és akkor itt Mici Mackó nagyon okosan elmondja a történetet. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, és legközelebb találkozunk.